Szevasztok! Széltoló vagyok a LootMastaZ-tól, ez pedig ismételten a Strategic Mind Fight for Freedom. A mai videó keretein belül egy stratégiai fázisban felkészülünk a következő bevetésünkre, ami pedig Észak-Olaszország elfoglalása lesz. Az előzőekben ugyebár sikeresen meghódítottuk Szicíliát és Dél-Olaszországot, magyarul a csizmarészt, most pedig fölkészülünk az észak-olaszországi beavatkozásra. Advance on Northern Italy and Occupy Rome, tehát Rómát kell elfoglalnunk, Major Land Battle, Mountainous Terrain. Jó, mivel nincsenek itt szakértőink, ezért őrájuk jelen pillanatban nem hagyatkozhatunk, így az egységeinket nézzük át hirtelenjében. Azt mondja, hogy őket lehet fejleszteni. Ground Taker, Surrender with 1 Strength, minden további nélkül. Van-e még valaki, aki szintet lépett? Van. Ez a fő egységünk. Ő neki abban a pillanatban szintén megadjuk a Ground Taker skillt. Nézzük, hogy van-e még valaki, aki itten így vagy úgy szintet lépett. Nincsen. Van ez a Panther D. Jó. Őtet föl is hozzuk. Szint, hogy őt is. És az HQ unitunk 15-ös lett. Végre valahára. Szóval van egy tigrisünk, van egy pantherunk. Nagyszerű. Úgy látom, hogy a szintlépések terén itt meg is vagyunk. A Panthernek kell felszerelést adni, ami lesz egy Sapper, Space Armor és muníció. Így nagyjából ez a felszerelés van mindenkinél. Ja. Nézzük, hogy valami változtatást tudunk-e eszközölni. A repülőgépek terén vannak egyre másra újabbak, tehát ezek a Spitfire-ok, ezek a vadászgépek. Spitfire 12-vel mentünk, illetve most jött a Gloucester Meteor, ami igen, ez nagyban javít. Tehát ez alig hanem, hogy már nem is légcsavaros jószág, hanem ez már jet engine-nel van szerelve, ha minden igaz. Na de mindegy. A lényeg, hogy a skilleken nem változtat semmit, de grandiózusan emeli a kapacitásunkat minden téren, mondjuk drága is mind a veszedelem. De nem baj, megcsináljuk, mert kell. Mert a Luftwaffe se vesztegeti az idejét, hanem azok is markáns fejlődési ütemet mutatnak. Más fejleszteni valóm nem is igazán van. Hősök terén nézzünk körbe. Fighterok. Jó, nem vészes. Bombázók. Not big deal. Gyalogság. Illetve rekon. Na jó,
A rekonok majd lassan már meg lesz, pont mire vége lesz a játéknak, na de mindegy is. Szóval nagy vonalakban ennyi ami a fejlesztést illeti. Itt nagy változások nem voltak, mert ugyebár folytatólagos küldetések, tehát nagy idő nem telt el a kettő között. Valami esetlegesen, amit fejlesztenünk kellene, lehetne Tank Infantry, Dive Bombers, hajók ellen, Supply Service, légitámogatás, Factors +2 Soft and Hard Attack. De legyen! 200 pont, nem ördöngőség. Tank, Montgomery's Vision, Resolute, Infantry Unit can disembark trains, hát eddig kegyetlen sok trénünk volt. Ezt aktiválni kell a tüzérségre, amit nem igazán használunk. Seaplane for Rapid Deployment. Jó van, egyenlőre legyen elég ennyi. És akkor nézzük, hogy mi vár ránk Észak-Olaszország területén. This whole Italian affair reeks of incompetence. Lack of coordination, disorganized forces, contradictory strategy, and even worse, where's our initiative? With this command of yours, Sir Harold, it's a miracle we made any progress at all. That's what you do when things get tough? Blame your superiors? Disgusting. You were marking time in Sicily, while my all-American boys took Messina. Showboating does not win wars. I stand by my strategy. There is a time to strike and a time to hold back. And a time to allow your enemy to regroup and counterattack. Bravo, Monty. One hell of a strategy you've got. There is no point in discussing strategy with someone who doesn't understand it. It is time for me to depart to London and help plan the Normandy landings. Sir Alan Brooke has already been informed. You're running from the battlefield, you little wretch. In the U.S. Army, we have a thing called discipline. An American soldier never quits until he is victorious. I've seen your discipline. Hitting your own wounded at a hospital. Takes a big man to hit a fellow who can't fight back. What on earth are you talking about? You better ask Patton himself, and quickly, before every newsman in the European theatre comes knocking on his door. General Patton, please stay after the meeting. It appears we have to talk. Down to business. Who should be in charge of planning Operation Overlord? I propose General Alexander. Indeed. Sir Harold commands respect among both the British and the American personnel. I have nothing but praise for him after North Africa. Cooperation is a factor. But for planning a large-scale operation like this, I'd rather assign an officer with a superior strategic mind. Bernard Montgomery is the right man for the job. What a surprising choice. The best British general, according to the newspapers. But I have to say certainly not the most cooperative or pleasant. My officers had a hard time dealing with him. Montgomery's all ego and no tact. Coordination among the Allied troops might suffer for it. Sensitive egos of some senior officers might suffer, you mean? Montgomery's military talent is undisputed. If we must accept his manners to have a plan that saves lives, we're all grown men here, aren't we? I'm beginning to think you have a horse in this race. Not at all. To be frank, Montgomery is butting heads with Alexander in Italy right now. I want to put his talents to good use here in London. That will allow Alexander to finish the Italian campaign in peace, so to speak. Agreed then. Monty comes to London. But not just him. We will have to redeploy thousands of troops from Italy to Britain to carry out the landings in Normandy. We could leave General Patton in Italy under Alexander's command. Patton was temporarily removed from command after the slapping incident. I have a special assignment for him. Well, then General Alexander will have to conquer northern Italy, with neither Monty nor Patton under his command. Let's hope he can manage it. Hát
Szóval most már értsük, hogy miért nem voltak ott a szakértőink. General Alexander, is the invasion of northern Italy ready to begin? Only finishing touches left, Field Marshal Brooke. Excellent. We cannot delay much longer. We must mass our troops in Italy before beginning Operation Overlord. During the offensive, you will have to take the key cities of central and northern Italy: Pescara, Rome, Siena, Arezzo, Florence, Rimini, Ravenna, Bologna, Parma, La Spezia, Genoa, Milan, and Venice. It is no small or easy task, but I'm sure our joint effort will be enough to kick the Germans off the Apennines. I agree, it is well within our possibility. But first we'll have to cross the Gustav Line, the toughest defensive line standing in our way. First we'll have to suppress the enemy fortifications. Without them, the Germans cannot possibly hold us back. A good plan, but it hasn't worked yet. We tried to breach the enemy lines at Monte Cassino 3 times now, and every time the Germans forced us back. This must not happen for the 4th time, General Alexander. And don't forget the failed landing operation at Anzio. The Germans have our troops trapped on that beach. Try to reach them while you can. They won't last long without reinforcements. I'll do everything I can, sir. Lastly, several officers have contacted me. I understand that the Abbey of Monte Cassino stands right in the way of your advance, but try to keep it intact. The locals and the clergy are hiding out there. Moreover, if we destroy it, our relations with the Vatican will inevitably sour. Do not bomb that monastery, and keep the artillery away from it. Fine, Field Marshal. I will admit leveling that abbey would make the advance much easier. We need to think about the image we project as liberators if we want to command any influence in the future. We must operate with tact, discretion, and absolute precision. Begin the offensive when ready. Godspeed. Szóval... El kell foglalnunk így vagy úgy Olaszországot. Ennek itt van valami értelme, itt van a légierőnk, ugyebár? Nagyon jó. Ez Korzika szigetén. Kitűnő. Azokat már nagyon szépen földre is szállítjuk. Jó van, hidak vannak, úgyhogy ez volt az alapvető problémám, hogy a ménkőbe kevergék át ide, de látom, hogy vannak hidak bőven. Jó, az egész nem olyan széles, szerintem két-három menetoszlopban ezt meg fogjuk tudni oldani. Nézzük csak, hogy miből élünk, tehát ezek itt a mi elfoglalt területeink. Át kell kelnünk a Gustav vonalon, ugyebár. Jó, ez ne legyen probléma. Break the Anzio Encirclement. Ez se kell, hogy gond legyen, 1-2-re oda fogunk érni. Monte Cassinót pedig nem szabad fölrobbantanunk. Oké. Tehát akkor nézzük, hogy hová is csapjuk ki az egységeinket. Szóval van itt nekünk egy ilyen értelmetlen sávunk. Ahova ki is dobjuk mindjárt akkor a tankjainkat, így kezd, tehát lényegileg hótegyszerűen elsősorban mehetnek a tankok, aztán ha marad még excess, akkor azt bedobjuk ide amoda. Így. A rohamlövegek, földerítők, tüzérségek oldalra. Te mi vagy? Te vagy a légvédelmi ütegek. Hát légvédelmi ütegeket annyira nem fogunk használni. Az M7-es priestek jöhetnek ide.
a gyalogságnak esetlegesen tudnánk adni ilyen matadorokat. A könnyebb szállítás érdekében. És alig, hanem hogy nekik pedig már van is. Tommies are here. A soldering life for me. Így. A repülőgépeink pedig... legyenek így szépen itt. És a bombázóink. Jó, úgy hiszem, hogy akkor ki is pakkeroltunk ide mindent, ahogy az a nagykönyvben megvan. És end deployment. Szóval, fiúk, lányok és egyéb váltó nemű LootMastaZ követők, ez az alapfelállás. Hogy azt ne mondjam, hinnye, gyönyörű szép, ebből fogunk építkezni a következő videó keretein belül, amikor is nekiállunk elfoglalni Közép- és Észak-Olaszországot. Rendben, fiúk, lányok és egyéb váltónemű LootMastaZ követők, ennyik voltunk akkor mára. Én még mindig széltoló vagyok, ti pedig továbbra is vigyázzatok egymásra, magatokra, mindenkire, és találkozunk a következő videókban is. Na, szevasztok!